Egy moderátor egy témát úgy tud áthelyezni egy másik fórumba, hogy belép a témába, majd a bal felső sarokban rányom a téma szerkesztésére. Itt kijön neki az admin felület, a témának az első hozzászólása és a címe, ezeket itt is módosítani tudja. Itt jobb oldalt pedig itt van a téma típusa, állapota és az, hogy melyik fórumban van. Most a Wehrmacht keresztjei fórumban van benne ez a téma. Innen áthelyezni egyszerűen úgy lehet, hogy rányomunk egy másik fórumra, és frissítjük. És akkor átkerül oda. Most itt ezek közül, a témák közül csak ezekre lehet, csak ezekbe lehet áthelyezni egy témát. Tehát ezekbe a kiemelt fórum kategóriákba, mint a nemzetközi militária, régi pénzek, Wehrmacht, korszak, ezekben nem, mert ezek a fórum kategóriák. Tehát ezeken belül nincsenek témák. Csak az ezeken belül lévő fórumokba lehet bele tenni a témát. Csak itt fog megjelenni.